Sziasztok, itt Endermatecraft, és amúgy a franchise-nak a második részét kezdjük el. A facecam most azért nincsen, mert nincs ám a felszerelésem úgymond, úgyhogy itt meg most készkednünk kell elkezdeni ezt, remélem később majd beszerzem, úgyhogy kezdünk is bele. Kicsit felfogyok most, de na. Szóval, na, szép új... Aha, szóval újranyilt az étterem, és kapunk $100 és 50 centet, hogyha ledolgozunk egy hetet, és vannak új robotok is. Jó, azért csak az első érzékelésre sincs semmi komoly dolog, úgyhogy emiatt én nem aggódok. Oké, control flashlight. Sziasztok! Hello? Hello and welcome to your new summer job Várj, ez mondja az a srác, mint a fafegyvel. Hát az azt jelenti, hogy ez egy előzmény. Vagy ez a faf előtt játszódik. És vannak új robotok. Igen, és itt tesztünk az és itt van az olyan doboz, amennél fel fog járni, és fel kell tekernünk. A köket nem is figyelem, és csak ezt. Was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day. Isn't that neat? But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week, but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night, and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on Earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into the suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. But hey, you have light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up, piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Oké, cső. Legelőbb, hogy hát elmondta, hogy most újranyilt az étterem, és szeretnék, hogyha minden simán menne. Itt az az doboz, amit néha fel kell tekernünk, de csak az egyik animatronikot távolítja el, ezért a többi ellen ezt a Freddy maszkot kell használnunk. És akkor a nyuszi már mozgásban is van. Küldte volna. Elég sokan, de... És nem kell pálinszerűen kattingatnunk igazából. Jaj, ez nagyon érztő. Nem kell pálinszerűen kattingatnunk, mert azt úgy is halljuk, hogyha jönnek az animatronikok. Aha, amikor ez a hang van, akkor jönnek. Igen, most ott van. Aha, jó. Megnézem az szerzőket. Mert őt az animatronikok a szerzőn keresztül közlekednek. Aha, ilyenkor mozgat, ha fölsorol, hogyha nem ott tudjuk használni a lámpát. Egyből Freddy. Szia Freddy.
már 4 óránál ilyen aktívak. Ez is ment egy a flashlight-ra. Oké, Freddy visszament. Nyuszi is ott van. Oké, a sírke is ott van. De szerencsére még mindig elég messze tőlem. Igazából csak akkor nem használunk a flashlightot, hogyha halljuk az ijesztő hangokat, ezt a mert ilyenkor vannak mozgásban. Most ugye azért koncentrálok így nagyon a FNAF-ra, mert évvégén jelenik meg a Security Breach, a franchise 9. része, és játéknak a fő sztoriát, a foglalkozó részekkel szeretnék még előtte végezni. Vagyok, de ez azért van, mert ezt már este veszem föl taps magamnak. Jó, elvileg a jobb előszőzőt azt nem kell figyelnünk, mert az csak a toyban jön. Mert ugye ő a kék színű valami nyuszi, és ezt meg úgy is látjuk, hogyha így. Szuper, az első éjszaka megvan. Yeah! Na, a második éjszakán nem most általában a második éjszakán kezdenek a gondok, úgyhogy félek előre. Oké, a második éjszakán elvileg már a régi modellek is felbukkannak. Szóval aggódhatunk miattuk is. Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Okay. I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Nem, Foxy, én nem Oh yeah, Foxy. Hey listen, that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It was called a system restart or something. Come to think of it, I'm going to try that on any room where something undesirable might be. They might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models too. One more thing, don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Akkor lényegében azt mondta, hogy a régi modellek is itt vannak az étteremben, és Foxyra, az eredeti Foxyra nem hat a Freddy fejtrükk, ezért rá, hogyha felbukkan folyosón, akkor rá kell világítanunk. És ez volt itt ez a kisfiú, ő nagyon bosszantó, mert ha beüt az irodába, akkor nem tudunk flashlight-olni,
ami Foxy miatt gáz ugye. És ez a plafonon az animatronik. Ő lenne elvileg Foxnak az új változata, de ő most nincs használatban. Vagyis használható volt, csak ha jól tudom, akkor a gyerekek így folyton szétszettek az alkatrészeit, és így a vezetőség nem akart már szabadni azzal, hogy folyton összerakják. Úgyhogy ő ilyen szétszerelős játék lett, csak aztán eltűntek a darabjai, és emiatt nincs meg a burkolata. Mondjuk én ennek nem örülök, mert így egy kicsit ijesztőbb. Ilyen bókra emlékeztet. Szia Foxy. Rég láttalak. Úgy azt, hogy hette. Meg 2 hete volt. Nem tudom. Köszi. Nem tudom, amikor észrei vannak. A játék. Ne, itt vagy. Nem vagy. Ott hallom a szabadonbajt. A röhögéssel, meg a két maszalján mulat. Szia Foxy. Ismételten. Nem, nincs háj. Én nem kedvelek téged. Hallod, tűnj el. Ajaj. Amikor ezt a hangot halljuk, akkor az azt jelenti, hogy itt van valahol az új Foxy, aki az ebét lógott a plafonról. Aha, itt vagy. Tudom, nem kéne nézem a fényeket, de félek. Úgy értem, ez még csak a második éjszaka, és nem akarom, hogy már most itt meghalljak. Szeretnék így elütni legalább a negyedik. Ritka esetben még a 5. éjszakáig. 1 óra. Kérlek. Nem tudom. Ajaj, Foxy, te vagy az. Vagy Freddy az. Nem Foxy az. Sziasztok, srácok! Hát elvileg ez a FNAF 2, így a FNAF 1 előtt játszódik. Még 20 évvel. De mindegy, sokat nem akarok most elmondani. A lényeg az, hogy ez egy előzmény, nem pedig egy folytatása.